Szép napot mindenkinek! Sziasztok! Kicsit beszélünk a paradicsom szaporításról, dugványozásról. Ezt a hajtást, amit most láttok, ez gyakorlatilag a levél aljából kinőtt hajtást vágtam le. Levágtam így, ugye egy fontos dolog. Megfogjuk, nekünk kevés levél kell, ezt lenyitjuk és akkor ezt félrakjuk. Szóval van egy ilyen rövid hajtásunk, túl sok levél ne legyen rajta, mert akkor, mivel nincs gyökere, nem tudja pótolni a vizet, és kiszáradhat. Na, akkor most mutatom a dolgokat. Itt egy teku, rakunk bele egy kis földet, az aljában nem túl sokat, letömörítjük, úgy tömörítjük le, hogy középen egy kis lyukas dolog legyen. Nem tudom, mennyire tudom bedönteni, de nagyjából így néz ki. Sikerült. Utána fogjuk, nem muszáj bedugni hormonporba, itt van egy kis hormonpor, lágyszárúra, ennyit rakunk a végére, lerázzuk, és megfogjuk, és utána elkezdjük feltölteni a dolgokat, középre beállítjuk, és elkezdjük feltölteni, kicsit feltöltöttük, tömörítünk, akkor betömörítettük egy bizonyos szintre, adunk neki egy kis löttyintést, utána fogjuk tovább a tömörítést, most sajnos kidőlt, de nem sokáig fog kidőlni, megint töltünk egy adagot, nem kell túl sokat, egy olyan 2 centit körülbelül, 3 az max sok, de 2-3 centinként körbe betömörítjük. Megint egy kis löttyintés. Jól tudom, ez 7,5-es tekú, de nem emlékszek rá pontosan, mert több mint 10 éve mértem le. És már az régen volt. Betömörítjük, így. Megint egy kis löttyintés. Szóval nem az 5 centis tekú, ami 5x5-ös, pontosabban az csak 4,5-szer, nem tudom, 4,5-es, jól tudom. Betömörítjük, így, ahogy van, így, és gyakorlatilag beszivárog, és nagyjából így néz ki, és ez gyakorlatilag egy paradicsom palánta, és ugye a fóliában mondjuk nevelt palántáink vagy fáink vannak, mint ahogy itt szeretném mutatni, például egy ilyen derékig érő paradicsom, ezekről vágom le a hajtásokat a tövéből, ez egy nagy, ezt majd hónap elültetem a kertbe egyből. Szóval nagyjából ezeket kéne levágni, és akkor előrébb vagyunk. Én már itt ennyit megcsináltam. Köszönöm a figyelmeteket, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Szép napot kívánok, sziasztok!